Sziasztok! Lassan 7 vagy akár 8 hónapja nem volt már kamionos kütyüs videó, így egy ilyen részt hoztam ma nektek. Természetesen egy rövid tartalmat, leírást találtok, és megnézhetitek, hogy milyen kütyüket fogok nektek bemutatni, avagy ezekről elmondani a véleményemet, és szeretném nektek hangsúlyozni, hogy a mai videó nem tartalmaz promóciót, tehát senki nem fizetett ezért. Főleg a Facebookon unalmamba keresgéltem olyan hasznos vagy akár haszontalan kütyüket, amit úgy nyomnak az ember arcába, és ezek mennyire hasznosak nekünk, akár kamionosnak, akár kívülállónak. Az első viszont tartozok a Convoy Truck Shopnak egy megemlítéssel, ugyanis létrehoztak egy applikációt, beteszem nektek a linket hozzá, hogy a nevét a leírásba, akár Androidra vagy Apple-re le tudjátok ezt tölteni ingyenesen, és a játékkal nyerhettek 5-10-15%-os, 15%-os árengedményt is. Hát főleg aki most áll egy nagyobb vásárlás előtt, azoknak hajrá, kicsit küzdjetek meg így a játékkal, és hát ha nyertek, teszem hozzá, nekem nem sikerült, úgyhogy lehet én gyengébb játékos vagyok. Kezdjünk bele az első kütyűnek, vagy hát inkább eszközcsoportnak a bemutatásába. Nem másról, mint a derékfájdalomról, gerincfájdalomról lesz szó, és én milyen kütyüket vetettem be. Elmentem már egyébként teljesen a végletekig, ezt látni is fogjátok, egészen a Cerazem ágyig. Igen, a kamionban itt volt, képzeljétek el, egy Cerazem Reflux ágy, amit gyanítom kevesen ismertek. Akit én megkérdeztem, viszont az elégedett volt vele, bár én mégis eladnám. Úgyhogy akit ez érdekel, az meg tudja akár ezt tőlem vásárolni. Úgyhogy erről lássatok egy rövid részt. Otthon forgattam le egyébként most ezeket, úgyhogy lássuk, hogy milyen kütyüket, eszközöket használtam a derékfájdalom ellen, aminek egyébként nem ez a megoldása, hanem ezek igazából tudnak neked segíteni. A megoldás ott kezdődik, hogy változtatsz. Aki emlékszik arra, hogy nagyjából 2017 vagy 2018-ban kezdődött ugye ez a bizonyos kálvária, hogy készültem a maratonra, ugye rakodás közben megsérültem, ugye amikor visszafelé tartottam a békát, mert ugye hátrafelé kellett kigurítani, és nem emeltem ki a hátulját elejét le, hogy egy picit szintbe hozzam. Ezzel úgy odavágtam a derekamnak, hogy lényegében azért van ez a csöcslógás, mert nagyjából 20 kg jött utána rám. Már egy szinten a belekeseredés, hogy megkeseredés, hogy nem sikerül megoldani a problémát. Nagyjából másfél évig fájt a derekam. Nagyon sokat segített egyébként Keszthelyi Csaba, továbbra is tudom nektek ajánlani, mint, hát ne hívjuk Csontkovácsnak, mert az Magyarországon nem. Sokan már ezt így felvették, ezt a nevet Csontkovács, inkább mint gyógymasször. Én nagyon tudom nektek ajánlani. Na de milyen kütyük vannak, és mivel próbálkoztam, mint láthatjátok, nem szarral gurigáztam. Tehát tényleg, ez volt, eddig is elmentem, ez egy félmilliós cucc, ez a Cerazem ágy. Már ez is volt a kamionban, igen. Na, kezdjünk szerintem az olcsóbbiktól, olcsóbb dolgoktól, mert van itt tényleg nagyon-nagyon sok minden. Amikor fájdalmad van, próbálnál mindent megoldani, hogy bár mindegy, odaadod a házadat is, csak ne fájna a derekad, mert megőrülsz, és ebbe belekeseredsz. Az előző videóban mondtam is nektek, hogy én ezt kajával szoktam kompenzálni, ezért van itt ez a csöcsös. Leadjuk. Na, kezdjünk az elsővel. Facebook. Ó, ki ne látta volna, ez nem csöcstartó, de nem is tanga. Kérlek szépen ez a, ugye, hogy felveszed, az kiegyenesedsz. Igazából ez nem fogja megoldani a problémádat, de segíthet rajta. Gondoltam, hogy akkor miért ne, ha már annyi kütyüm van. Tehát annyi kütyüm van, akkor ezt miért ne? Hát felveszem. Adok neki egy egyesét. A csöcsömet ezt ki fogja hangsúlyozni. Na. Hát figyelj ide, mi a véleményem erről? Ugye a videóban ez egy nagyon látványos, hogy felveszi, és kihúzza magát, hát amúgy férfiak vagyunk, húzzuk már ki magunkat. Ha engem kérdezel, egy rakás szar. Így állok, ha így próbálom ezt a karomat így húzni, tehát azon kívül, hogy a mozgásba korlátoz, itt ez rendesen feszít, fájdalmat okoz. Itt, ahol kellene, ott lényegében meg nem érzem. Úgyhogy én erre azt mondanám, hogy ha akarsz egy ilyen valamit, ettől függetlenül ugyanúgy be tudsz görnyedni, tehát ez pont nem oldja meg az alsótáji problémádat. Hogy ilyen nyaki sérveseknek ez segít valamit, figyelj, nem érzem, tehát bárhogy húzom, ez fáj. Látszik is, hogy bevág.
Figyelj, ezért pénzt ne adjál. Ez is a szemetesben fog kikötni, vagy hát nincs benne semmi merevítés, egy rakás szar. Úgyhogy ezért pénzt szerintem ne adjál. Privát véleményem. Na, következő. Mert hogy az ülés, se biztos problémák vannak, pedig hát a mai ülések nagyon jók. A Scania-i egyébként szerintem tényleg nem rossz. Ugye ezt be tudod így lógatni mondjuk személyautóban, és akkor ugye derekadat ugye így megtámasztod, ugye, és akkor így szépen be tudod ezért neked támasztani. Erre azt mondanám, és nagyon tetszett a portkoron.hu-s embernek a nyilatkozata, hogy ő is árul azt hiszem hasonlót vagy ilyet, de ha nem akarsz elkölteni, akkor egy törölköző pont megteszi. Igaza van, pont megteszi egy törölköző, ugyanazt eléred, mint ezzel. Ezt én megvettem, mert miért ne, de azóta is itt porosodik, mert nem használom, mert pont tényleg egy törölközőt oda teszel. Úgyhogy ez számomra megint csak kuka. Na, következő. Ezt ajánlottam is korábban nektek. Ez egy ilyen ülőpárna. Egyébként ezen tudsz állni és kicsit talpadat és masszírozni, az egyébként tök jó. Ezt tudom ajánlani, már csak azért is, hogy ráülsz, mozog a derekad. Sokáig én nem bírok rajta ülni, mert hát fáj rajta ülni, de ilyen puhábra ereszted, jó, és amúgy úgy nem rossz, ugye átmozgatja a derekad. Ez nálam szokott lenni, hogyha netán megfájdul a derekam. Nem is tudom, pár ezer forintért beírod a neten ülőpárna, egy ilyet vásárolsz. Szerintem ezt úgy tudom ajánlani. No. Hát ez még nem nagyon használva, nem nagy túl használva. Maga az elmélet, az igen, ez kellene nekünk. Ez mostanában megint ugye Facebookon előjön, a Kínából rendeltem meg. Spinal Air Traction Belt. Ez megjött Kínából, nem tudom mennyire vettem. Sokat nem volt használva. Hát megvettem egy éve. Direkt így a videó előtt nem is próbáltam ki. Egy éve megvettem, vissza is tettem a csomagba. Figyelj, tényleg ott vannak azok az izé, látod? Benne ilyen csőrendszer. És akkor azt így fel tudod pumpálni, de várjál. Jön ez. Igen, így. Ez biztos jó egyébként, az utcán ilyen nem mászkálni, de várjál. Egy pillanatot, gyertek lejjebb, így. Így jó, oké. Tehát egyszer. És akkor szerinted ezzel mennék, szerintem letartóztatnának, hallod, mi ez a csávó. Te kemény, mi? Várjál. Ez ennyire pumpálódik. Hát, hogy ez nem húzta szét a gerincemet, az egyszer biztos. Amúgy így megtámaszt, meg fix. Feljött a böndő. Ezért pénzt ne adja. Ez így nagyon látványos, meg hangzatos, ezért pénzt ne adja. Jó? Ezt inkább neked adom, ha kell, de ezért pénzt ne adja. Az elmélete jó lenne. Gyakorlatias megoldása. Nem sok szart ér. Na, viszont a kedvencem ugyanazt tudja. És azóta nem fájt a derekam. Figyelj. Ugyanazt tudja, kérlek szépen. Ez minden edzésen rajtam van, rakodás közben rajtam van. Lényegében mi okozza az egyik problémát? A kötő izmok, ugye itt az, hogy nincsenek. Nekem ezt már masször is mondta, hogy hű ember, oda edzeni kellene, mert nagyon nincs izomzat. Nem mondott, tényleg? Folyamatos használata nem jó. Nem ajánlott, mert a szervezeteddel elhiteted, hogy van ott izom, nem kell az, és akkor esetleg lebontja még azt a pici kis maradékot is. Ez jó. Na most arra figyelj, ezt úgy tudod keresni a Google képekben érdemes, hogy derék támasztó öv. Magyarországon garantálom neked nagyon gyorsan bele fogsz futni, 18 000 forint. Na, ennyit nehogy adjál érte. Nem mondom, hogy ennyit nem ér, mert nagyon jó tényleg.
tart, meg segít, meg nem fázik meg a derekad rakodás között, ugye kín vannak kis vágat, tehát nem, ez nagyon-nagyon jó. Nekem egyébként a legtöbb problémát valószínűleg ez okoz, hogy megfázik a derekam és begyullad. Azóta tényleg, mióta ez megvan, fájdogál a derekam, de nem úgy fájdul meg. Én ezt 3000 forintért, lényegében akkoriban 10 frankért vettem Svájcban, jó? Ebből nekem van többféle, de mondom 18 000 adják itthon, annyit ne adj érte. Tehát olyan 3-5 ezer forint deréktámasztó jön. Nézd, nekem itt van benne egy ilyen tartó. Van, amikben több van, az azért nem jó, hogyha itt nagyon ilyen merev idők vannak, nekem itt vágja az oldalamat. Ez nagyon jó. No, és akkor az utolsóhoz érkeztünk. Ezen sokat vaciláltam, hogy eladjam-e. Ha valakit érdekel, eladnám. Befért a kamionba, ez már tényleg, amikor már nagyon feladtam a dolgokat, akkor én ezt megvettem. Való igaz, hogy a kamionban ott volt. Befért, csak rájöttem, hogy hát ezt oké, mobil szerazsemágy, de ezt ott pakolgatni ez lehetetlenség volt. Tehát úgyhogy nálam volt egy hétig, utána hazahoztam. Én ezt Nyíregyházán vásároltam, papírja, azt hiszem megvannak az ilyen könyvei, doboza meg ilyen nincsen meg. Tehát én második, vagy elvileg harmadik tulajdonosa vagyok. Garanciát adok neked, hogy ez teljesen jó, míg a távirányítója is be van csomagolva. Hát itt van még a távirányítója is. Nézzétek, amiért én ettől megválnék, pontosan az, hogy időközben rá kell jöjjek, hogy én nem bírom a meleget. Tehát nekem nem szabad meleget ráengedni. Aki viszont bírja, hát ugye 60 fok a max, amire fel tudod melegíteni, és ugye egy görgő megy a hátadnál végig itt a gerinced mellett. A feleségem például nem bírja, neki nagyon keményen masszíroz. Én szeretem, de hát így hogy nem tudom a meleg részét használni, így lényegében itt áll egy félmilliós masszázságy. Nézzétek, én ebből nem akarok alkudozni. Akit érdekel, ez a Cerazem mobil ágy, kiírom ide a pontos nevét, én 450-ért megválok tőle, de olcsóbban senki, akkor inkább beteszem oda a sarokba, tehát nem alkuképes az ár. 450, akit érdekel, ezt mindjárt bemutatom nektek, hogy néz ki, akkor az írjon nekem privátba, jó az ágy, de még egyszer mondom, én a meleget nem bírom, tehát így sajnos a derekamnak ez nem jó. Tehát itt lenne az ágy. Na most ugye kérdezed, hogy felteszed a kérdést, és ez megoldotta a problémádat? Enyémet nem, tehát nekem gyulladás volt, ez mind kiderült, tehát ez az ágy nekem ezért nem jó. Ezt tényleg ilyen végelkesedésben vettem, mert annyira, ugye vannak ilyen Cerazem bemutatótermek, az az igazság, én nem találtam róla. Így egyetlen egy YouTube videót se, hogy egy YouTuber ezt valahogy bemutatná egy ilyen videós, hogy ne a Cerazemnek a reklámját lássam. Biztató volt, hogy akikkel beszéltem, az azt mondta, hogy nem rossz, jó, érdemes. Úgy voltam vele, hogy figyelj, ez van. Na tehát ez így néz neki. Így. És lényegében ennyi. Tehát erre így szépen így rá tudsz feküdni. Hát én azt hiszem, hogy 130 kg max terhelhetősége, és itt vannak benne a görgők, és ez ugye ez nem teljes testszélességben megy, ez csak a gerinced mellett megy le fel. Úgyhogy, hát akit érdekel ez az ágy, akkor még egyszer, tehát nálam tud jelentkezni, és akkor meg tudjuk beszélni, hogy tehát én egyébként 500-ért vettem, én úgy tudom, a boltjára 800 000, én 450-ért, tehát az alatt nem. Már volt, aki annól 350-ért jelentkezett, figyelj, nem is adtam neki oda, akkor inkább beteszem még egyszer, mondom, felteszem a padra, de nem, tehát azért nem fogok rajta annyit bukni, mert én nagyon jól tudom, hogy nem sokat használtam. Van hozzá egy kiegészítő, úgyhogy nagyjából ennyi. Következő kütyümet Gábortól kaptam, akinek ugye korábban bemutattam a Mercedesét, és ma ez a legnézettebb videó a csatornámon. Én már lassan azt hiszem 1 200 000 megtekintés felé közelítünk, és ő egy kanálgépet adott nekem, ezt talán ugye akik voltak katonák, azoknak lehet ismerős, úgyhogy nézzétek meg, hisz ez a kamionban maximálisan hasznos. Biztos felmerül bennetek a kérdés, hogy miért kanálgép. Teszem hozzá egyébként én szégyen szemre, de nem voltam katona, nem tudom, hogy ma még használják-e a honvédségnél. A honvédség oldalán utána olvasva, egykor a néphadseregben, ugye a katonák, hogy szolgáltak, egy darab kanaluk volt, és szerették volna őket fejleszteni, és úgymond gépiesítették az étkezésüket, ezért innen ered ez a kanálgép elnevezés, ami úgy néz ki, hogy szépen ugye tudod rendszerezni. Van egy kés, villa, kanál, mellé egy konzerv nyitó és egy bontó, úgyhogy
Hát aki szeretne itt a kamionban is ilyen rendszerezve élni, azoknak nagyon tudom ajánlani. Egyébként nem is drága, mert talán 2000 forint környékén tudod megvásárolni, úgyhogy így néznek ki, és utána el tudod szépen pakolni. A következő, hát maradva az egészségnél, egy mobil Turmix gép, na hát szerintem nincs olyan néző, aki ezzel ne találkozott volna, már legalábbis akinek van Facebookja, de még itt a YouTube-nál is dobta fel szerintem ennek a reklámját. Nekem megtetszett speciál, úgyhogy most bemutatom nektek, hogy érdemes-e adni érte pénzt, és ha igen, akkor mennyit, mert van, ahol elég drágán árulják. Én mivel nagyon szeretem a smoothie-t, nagyon szeretem a turmixokat, ezért itt a kamionban arra gondoltam, hogy tök jó lenne nekem egy ilyen mobil turmix gép. Biztos vagyok benne, hogy találkoztatok vele másnap a Facebookon. Egy időben nagyon-nagyon sokat reklámozták. Nagyon egyszerű mini USB-ről tudod tölteni, alul van benne egy aksi. Megnyomod, és akkor turmixol. Felül van benne egy ilyen szűrőbetét. Le tudod tekerni a tetejét. Így. Mosás az lényegében úgy néz ki, hogy ezt egy széjjel szeded, és ennyi lenne a kütyünk. Na most, nagyjából az első használat után, tehát lényegében egyszer használtam, ez itt megszorult, azt hittem, hogy ki is kell dobni, de szétszettem az alját, van benne egy elem, de az a lényeg, hogy itt nem jól tömített, és ezt sajnos turmixolás közben is volt, hogy kifolyt. Tehát nem egy minőségi darab. Szinte mindenki ugyanazt árulja, volt, ahol 10 000-ért, volt, ahol 7-ért, hát figyeljetek, én 3000-ért vásároltam. Ugyanaz mindegyik Kínából írt az összes. Na most, hát amit én hittem, ugye, hogy az ilyen fagyasztó cuccokat ide bekészítettem nektek, tehát ilyet gondoltam, hogy én kiveszem a fagyasztóból, és akkor kis banán, gyümölcs, felöntöm tejjel és minden fasza. Hát nem, de ezt meg is mutatom nektek, beletöltöm. Na tehát ennyi fér bele. Tehát én azt hittem, hogy ez működőképes lesz, hát ez nem. Ez közel nem. Nem az az erősségű, amit te otthon megszoktál. Figyelj. Ennyi volt. Hát adunk neki egy újabb esélyt. Beleteszünk egy darab banánt. Nem kérünk tőle sokat, egy darab banánt. Még ezt hagyjad, ezt még lezavarta. Teszel alá egy kis nedűt. Teszel hozzá még egy kevés banánt. Így. Hát és meglátjuk, hogy így ezt a fagyasztottat megódja el. Szerintem nem fogja. Igen. Nem csöpög. Hát figyelj, végül is működőképes lett. Tehát így tudom nektek ajánlani. Korábbi részekben főztem nektek a dupla serpenyőben, Nyiss a világ felé. Nem hiszek abban, hogy le kellene maradni a korral, és bele kellene abba törődni, hogy a kamionozás az nem ilyen, az nem erről szól, hogy főzőcskézünk, meg bla bla, mert régen az embernek nem volt ilyen lehetősége, és a 60-as években se így kamionoztunk, csak hogy se a 60-as, se a 80-as, se a 90-es években nem élünk jelen pillanatban, hanem 2020 van, és a mai igények teljesen mások. Én speciál nagyon szeretek főzni, szeretek új dolgokat kipróbálni, vágyok ilyen dolgokra, és ez a serpenyő szerintem egy tök jó megoldás, úgyhogy nézzétek meg, hiszen ennek mindenképp itt a helye a kamionos kütyük videóban. Én viszonylag úgy sokat tettem a spanyol tortillát. Tudjátok, ez a tojás, krumpli, hagyma. Én is csináltam már nektek. És ugye, hogyha beleteszed ezt a tojást, azt meg kell fordítani. És akkoriban láttam ezt a serpenyőt, hogy ennyi. És meg van fordítva. Ugye? Tehát ez össze van illesztve a kettő serpenyő, szét is lehet szedni. Ott van neki egy ilyen, mondjuk ilyen gőzölő nyílása. Amúgy így néz neki. Így meg is áll. Egyik része ilyen grilles, ilyen bordás, a másik sima. Van rajta benne itt egy tömítés, ott pedig egy ilyen mágnes. Fogod, összezárod, így össze is pattan. Szóval én nagyon sokáig nem találtam, míg a kolléga minap jön fel, és hoz a kezében egy ilyen ehhez hasonlót. És kérdeztem, hogy honnan szedte. Tehát mondtam, hogy nagyon régen vette az Aldiba, és nagyon-nagyon vigyáz rá. Én meg ugye elfelejtettem valahogy, hogy a neten erre keressek. Dupla serpenyő. Ennyi. Beírod, Google képekbe ki fogja adni. Hát én ezt a Berlinger márkát vettem meg.
Nagyon nem szimpatizáltam vele, én nagyon szerettem a minőséget, mondjuk én tefából kerestem, nem találtam. Hát aki mutatna, én nagyon szívesen lecserélném olyanra, főleg, hogy egy kisebb kerek lenne, nem ez a szögletes, még jobb lenne, mert ennek talán ennyi a hátránya. Na mielőtt azt hinnéd, hogy most ebbe csak tojás lehet, természetesen nem. Azoknak, akik bent főznek a fülkében, grillezni, hússütni, zöldséget párolni, azért zseniális, összezárod és nem csapkod. Tehát arra figyelj, hogy ha a hús levet ereszt, akkor így, hogyha meglötyögteted, ezen ki tud lötyögni. Jó, erre nagyon figyeljél. Szóval én azt mondom neked, inkább forgasd benne, ha pedig a húslét inkább leöntöd, hogyha nagyon rázni szeretnél valamit. Zöldséget grilleztem benne, húst pirítottam, tényleg nagyon jó, és akkor egyáltalán nekem ugye egy nagyon minimális zsiradékot használok, de aki még attól fél, hogy esetleg csapkod, nem fog. Így akkor teljesen tuti. Árulják több helyen. Nézzétek, én elég olcsón tudtam megvenni, azt hiszem 10 vagy 11 ezer forintért. Ennyit ér, elég nehéz, tehát mondjuk, hogy ha akarnád otthon használni, indukciós tűzhelyen is tudod használni, én oda nem venném meg, eleve, hogy csak ezen a felületen tudod ugye melegíteni. Én pont egy ilyen kerekebbet szerettem volna, lehet, hogy majd egyszer lecserélem, most gondoltam, még otthon vagyok, gyorsan berendelem. Én azt mondom kamionosként, hogy teljesen jó, akárként, ugye van, aki itt hátul a trepnin sütöget, tiszta olajot, minden, olyan nem gusztusos. Tényleg régóta kerestem, kaptam elé egy tartalék tömítést is, így szét lehet venni, tehát könnyedén el lehet mosni, vagy akár külön-külön is tudod használni. Ennyi, összeilleszted, és akkor ennyi. Én most azt mondom, ezt pontozom 10-esből, csak azért, mert hogy nehéz meg ez a szögletes részlet, de egy 7-est adok rá. Következő cuccom, ezt szerettem volna forgalmazni, viszont egyenlőre nem találtam még rá megoldást. 220-as változatot bevallom, annyira nem kerestem, az talán megoldás lehetne a problémára. A probléma a következő, reggel felkelek és vegyem elő a gázt, tudod, fel kell nyitni az ágyat, vegyem elő a kis serpenyőmet, tegyek bele vízt, melegítsek vizet, és ugye én ezt a Nescafét szoktam inni legtöbbször, és hát amikor jutalmat érdemleg, akkor szoktam egy feelingből ezt a Nespresso gépet elővenni, amiért ugye berakadtam ide az áram átalakítót, ugye ez volt a fő oka, hogy ezt én szeretném megvalósítani, de a legtöbbször egyébként Nescafét iszok. Na de mivel az ember, lássuk be, hogy ez most hülyén hangzik, de ennyire belustul. Én annyira ide be lenne készítve, be lenne kavarva, bedugom és használom. De ilyen bögre, ami hatékony, én nem találtam, viszont egyet kipróbáltam azért, hogy meglássátok, érdemes-e erre pénzt adni. Előre elszögezem, nem érdemes szerintem ezért pénzt adni, de hát nézzétek meg róla a tesztet, és döntsétek el. Ti 220-as verziót pedig szerintem fogok keresni, mert továbbra is érdekelne egy olyan bögre, amivel akár itt menet közben egy teát meg tudok inni, nem kell azért most félreállni, hanem csak itt van egy bögre, ami felmelegíti azt a kevés vizet, és akár tudok szürcsölni egy teát télen. Ez egy all-ride-os, ilyen melegítős bögre, le tudod venni a felső részét, és íme ebben én eddig egy teát készítettem. Maga az elképzelés nem lenne rossz. Itt elő van egy kis kijelzőnk, és ezzel a beállítás gombbal tudjuk állítani a hőmérsékletet. Felvisszük 160 Fahrenheitig, azután azt úgy tudod, hogy átváltani, hogy kivonsz 160-ból 32-t, elosztod, túlmentem rajta. Tehát kivonsz bőle 32-t, elosztod 1,8-al, így 70-71 fok. Ez a max. Így szépen fellépteted. Ugye itt közben jelzi nekünk, hogy meleg, vagy nagyon meleg, ugye very hot. Így 160-ra felküldtük. Indítunk neki egy stoppert, megnézzük, hogy mennyi idő lesz az, ami indítás. Azért tettem bele egy hőmérőt, még hogyha van is benne, megnézzük, hogy mennyire pontos. Ez 21,9 fokot mutat, ott pedig 75 Fahrenheitot. És bizony most láthatjátok, hogy jó fél óra kellett neki, hogy 45 fokra melegítse
ezt az alig másfél deci vizet. És elérkeztünk a végéhez, így 1 óra 18 perc alatt, mint látható, ezt közben ki is kapcsolt, addig mutatom ezt. 160, adott egyébként egy hangjelzést, és ott most jól láthatjátok, hogy 71 fokot jelez, úgyhogy ez a röpke 1 óra 18 perc kellett neki. Jöjjön egy kis technika, méghozzá is egy dupla technika. Az első az itt látható GoPro, ugyanis megjött hozzá a média mód, amit mondtam, hogy én nem díjazok, hogy a GoPro egy ilyen húzást tett. Hát vannak vele problémák, nem feltétlenül úgy működik ez, ahogy én ezt gondoltam, de nem is ez a lényeg. Ugye nagyon sokan vásároltak most már akciókamerát, van, aki csinál kamionos videókat, van, aki egyszerűen, a legtöbben inkább csak otthonra vagy saját magának szeretne emléket, és erre ugye vesz egy ilyen akciókamerát, és használjátok. Melyiket érdemes megvenni, a 7-est vagy a 8-ast? A 7-est nem tudom már nektek most bemutatni, mert eladtam, bár korábban csináltam róla egy videót. Viszont a 8-ast akkor bemutatom, illetve ezt a média módot, plusz a field monitorral hogyan lehet ezt összekötni. Nézzétek ezt meg. Nos, ha előbb esett szó a field monitorról, akkor íme. Ilyen kis táskákat ajánlok nektek, aki szereti rendszerezve tartani a dolgait. eBay-ről egyébként fillérekért, tényleg ilyen 2000 forintokért szoktam rendelni ilyen táskákat. Na most itt lenne ez a bizonyos monitor, ami egy nagy fényerejű Lilliput 4K-s monitor, és ehhez gyárilag alapból nem adnak aksit, úgyhogy amikor megrendeled, érdemes megnézni, hogy legyen hozzá aksi, ha nincs, akkor pedig rendeljél. Így szépen fordítva, ráteszem, alul-felül rá tudunk még tenni akár fényeket, vagy ugye állványhoz tudjuk rögzíteni, vagy ugye a kamerához, vagy a small rig-es kerethez. Szóval ez így szimpatikus, van egy HDMI out-in, tudod a fényerőt állítani, van benne egy hangszóró is, de az igencsak gyenge, úgyhogy ezt nem is nagyon szoktam használni. Azon kívül ugye a 3,5-ös fülhallgató, jack, illetve becsatlakozó, illetve tudod tölteni 12 voltról is, úgyhogy nagyjából ez így néz neki. Egyszer, ez lenne a kijelzőnk, amihez érdemes vásárolnod ugye egy HDMI kábelt, hisz nem fogod tudni egyébként összekötni mondjuk a GoPro-val, ami ugye itt lenne ez a bizonyos GoPro 8-as, jelen esetben a média módba van beleszerkesztve. No, szerintem kezdjük onnan, hogy bemutatom nektek ezt a Small Rig keretet, amit ugye a Kérdezz Felelek videóban már említettem. Felül van neki egy ilyen zárszerkezet, ezt így elhúzva szépen le tudod hajtani, van egy oldalsó is, ezt elő megnyomod és kipattintod, és a GoPro-nkat, a 8-ast fogod és ide szépen így belehelyezed, így bezárod, bepattintod és készen is vagyunk. Nagyon jó, mert oldalt ugye be tudod így kapcsolni a kamerát, felül el tudod indítani, és itt pedig hozzáférsz az USB-C-hez. Ahhoz, hogy hozzáférj az aksihoz, ezt az oldalát is felpattintod, bele hozzáférsz a kártyához, illetve ki tudod venni az aksit is. Tehát ebből a szempontból ez tök jó. Felül, illetve oldalt van vakupapucs, és megint csak hozzá tudsz tenni fényektől kezdve kijelzőt, ami neked szimpatikus. Ide fel tudsz tenni például ND szűrőt, vagy ha tovább szeretnéd még védeni a lencsédet, akkor ide fel tudsz tenni egy ilyen normál lencsevédőt. Én azt mondom nektek, hogy a 8-ast, ha megveszitek, feltétlenül ezt vegyétek meg hozzá, véleményem szerint. Nagyon éri azt az 50 eurót. Teszem hozzá, hogy itt korábban említettem, hogy a GoPro 8-at egy picit meggyengítették, illetve átvariálták, fogyasztói társadalom. Én hangsúlyozom, nem találtam róla videót, hogy ezt az elejét hogyan lehet leszedni, vagy ezt a részét hogyan lehet cserélni, hogyha megsérülne. Mindenhol ezeket a lencsevédőket mutogatják. Továbbá, ha szeretnél hozzátenni egy plusz kijelzőt, akkor már nincsen rajta, csak egy USB-C csatlakozásunk. Tehát míg a 7-esben volt egy HDMI és egy mini HDMI, addig ezen nincs. Nekem az azért hátrány,
mert ugye mögöttem van a kamera, ha leveszem ezt a végelzárót, a kamera ugye így szokott lenni fejjel lefelé, és nem látom, hogy épp mit vesz. Telefonnal ugyan össze tudod kapcsolni, de az én tapasztalatom az, hogy nagyon sokszor megszakad, lefagy, vagy épp nem olyan minőségben látom, ezért jó egy ilyen kijelző. Igen ám, csak hogyan kötjük össze? Hát másképp nem, hogyha veszel hozzá egy ilyen média módot, amin ott belül van egy USB-C, hogy értelemszerűen ezt így betolod, és így össze tudod ezt pattintani. Ezen már akkor van egy 3,5-ös jack csatlakozónk, van egy USB-C, és ott van immáron a mini HDMI, plusz egy picit javul a hang is. Tényleg javul? Hallgassátok meg! A GoPro 8-nak is nagyon jó a hangja, mint hallhatjátok, viszont hogyha feltesszük a média módot, akkor hallhatjátok, hogy sokkal jobb lett így a hangja, úgyhogy ebből a szempontból tudom nektek ajánlani. Továbbá ugye van felül és oldalt is vaku papucs, ismételtem, hogyha ugye még vennél hozzá 80 euróért, azt a 80 eurózá egy ilyen pici kijelző, ugye, vlogger kijelző, és akkor tudod magad nézni, plusz egyéb, hogyha fényeket akarsz tenni, vagy még egy másik mikrofont szeretnél hozzá kötni, viszont így már értelemszerűen nem tudod beletenni ebbe a tokba, tehát vagy ez, vagy az. Viszont itt, ha megnézitek, a kijelzője, vagy jobban a lencséje, az megint túlógtás sérülhet, ezért én ezt így alapból nem használom, csak hogyha ezt a kijelzőt hozzá akarom tenni. Ha már field monitor, ugye ezt én már a Sony Alpha 7-esemhez vettem, amivel még várok egy picit, hisz a Sony hamarosan bemutat egy új kamerát, és bízom benne, hogy leveri itt az árakat. Most ugye 629 000 forint bruttóban van a legolcsóbb, amit találtam, olyan 550-ért lenne jó ezt megkaparintani. Hát nettóban az is azért ott van a 400 000 forint körül. Ehhez még ugye veszek objektíveket, így is bőven az 1 millió forint környékén lesz ez a kamera, és ehhez vettem ezt a field monitort, ami ha hiszed, hanem jó az Xboxhoz, és nagyon sokan kérdeztétek, hogy Xbox hogyan is működik itt a kamionban, milyen monitort ajánlok hozzá. Monitorról korábban már volt szó, viszont ilyen field monitorról még nem. Ha neked elegendő, akkor nézd meg, hogy ezzel hogyan működik. Korábban már bemutattam nektek az én inverteremet, ami egy Dometic Sinus inverter. Ehhez az Xbox működéséhez nincs szükséged ilyen inverterre, hogy én ezt egykor a Nespresso kávéfőző miatt vettem. Amit én tudok nektek ajánlani, az egy 1000 wattos áramátalakító. A legjobb, hogyha direktbe kötöd, nekem ment úgy is, hogyha simán a 24-be volt beledugva, de azt tudjad, hogy akkor az áramátalakító teljesen mindegy, hogy akár 2000 wattos, ha 24-ben bedugod, akkor ezt a nagyjából 150 wattot fogja neked leadni, de ez nekem a 360-as Xboxhoz elegendő volt. Milyen monitorral tudod használni? Korábban mutattam nektek, vásároltam egy Avtex márkájú monitort, ez egy drága monitor, és főleg lakóautósok részére van gyártva, tényleg nagyon frankó, de hát 100-valány ezer forint, tehát azért ez egy elég drága monitor. Vagy nevezhetjük tévének is, lapos, úgyhogy tényleg nagyon könnyű. Lehet kapni 12 voltos monitorokat, viszont arra figyelj, ugye, hogy az Xboxhoz szükséged van HDMI-re, és itt kezdődik általában a probléma, hogy ilyet nagyon nehéz beszerezni. De ha sikerül, akkor sok szerencsét hozzá. Én annó, amikor kerestem, nem találtam. Viszont mutatok nektek egy másik kütyüt, amihez szükségünk lesz ugye a HDMI kábelra, és mutatok nektek egy field monitort. Hát ez lényegében ez egy külső monitor, ezt már az új fényképezőmhöz vásároltam, tehát erről a monitorról lenne szó. Ez egy Lilliput, nekem nagyon bejött, az eBay-ről vettem, azt hiszem 159 euróért, hát elvileg 4K-s, és ugye a GoPro-hoz fogom ezt majd használni, meg a Sonyhoz, illetve az új Alpha 7-es kamerámhoz, amit hamarosan meg is vásárolok, csak még várok a Sony-nak a bejelentésére, hogy hát ha lejjebb megy még 50-60 000 forintot. Van hozzá egy aksi, ezt külön kell venned, ezt nem adják mellé, bekapcsolod, és tényleg egy nagy fényerejű monitorról van szó. Levesszük, ehhez nem kell az átalakító, ez a kamerához kell, mondjuk a Sony kamerához, vagy a GoPro-hoz, és egyszerűen bedugod, még hozzá is ugye az in, és voilà! Működőképes az Xbox. Na, hát figyelj, alapból láthatjátok, remélem jól látjátok, hogy ez egy igen nagy fényerejű, de próbálom nektek így közelebbről,
Tehát így néz neki. Hát nem nagy. Viszont így nem kell egy nagy monitort vinned magaddal, árba végül is szerintem megfelelő, tudod használni azért több dologra is, akár kocsiba is bekötni. Hát, hogy most neked érje vagy nem, vagy így tudsz rajta játszani, én ezt rád bízom. Hát a hang az így elég gyatra rajta. Nem tudom mennyire. Látjátok, a kép maga az szép. Próbálok nektek egy kicsit élességet állítani. Így. Csak így besötétül minden. Hát igen, a hang az így gyenge rajta, tehát kell hozzá egy fülhallgató. Hát figyelj, így közelről tudsz vele játszani. Na most amire én így tudom nektek ajánlani, megint csak egy alternatíva, hogy mindenre van megoldás. Kis helyet foglal, így azért szerintem elég könnyen szállítható. Tényleg így már egy nokedli. Hát, hogy tévére vagy mire, nem tudom mire tudjátok még használni ezt a külső monitort. Nekem így kamerákhoz vagy akár Xboxhoz egy tök jó ötlet, úgyhogy remélem tudtam ezzel is segíteni, úgyhogy Xboxra fel. Itt a nyár, itt a jó idő, és vele együtt megérkeznek a bogarak is, és a kamionos nagy ellensége, főleg vezetés közben, na meg hát alvásnál is, a légy. Annál nincs rosszabb, amikor nagy nehezen elalszol, főleg ha éjszakás vagy, és berepül egy légy, zümmög, mászkál a lábadon, a fejeden, a füleden, mindenhol, és sokan szerintem nem készülnek fel erre. Mindig legyen kéznél, ennyire kéznél, ez egy Raid szúnyog és légy írtó, mert itt légynek keresni valója nincs. Szóval ahelyett, hogy itt legyezgettek, meg szidjátok az isteneket, meg mindenkit, aki beengedte a legyeket, pedig te voltál az, nyitva hagytad az ajtót, és beossontak a sasok, ahogy hívják, kamionosok, egy sas berepült, akkor tessék szépen lefújni, és akkor utána kényelmesebb lesz az életed, és hát az ember így oldja meg a problémáit. Öl. Fogom és gyorsan lezuhanyzok, mert ömlik az eső, vizesebb már. Rosszabb nem lesz, hát most ember, nem fogunk belehalni. Utána felmerül a kérdés, oké, lezuhanyzol. Hogyan szállítod meg a ruhádat? Megmutatom a kamionos kütyük következő részéből, hogy milyen kütyüt találtam, amivel meg tudom ezt is oldani, hogy a vizes ruhámat hogyan tudom megszállítani nagyon gyorsan. Ettől most kihullik a hajatok. Hogy mik vannak? Ez a csávó mit össze nem rendel, hallod? Most tényleg nem finomkodtam, ami belefért. Kimondom a nevét. Melegítős válfa. Szerintem szó szerint ez a neve. És szó szerint így kell érteni. Ez egy válfa. Az a durva az egészben, hogy amennyire hülyén hangzik, ez annyira jó. Jaj, kellett hozzá egy átalakító. Csak úgy mondom nektek, hogy így, mert ilyen. Egy ilyet, ha rendelsz, akkor hát az milyen szögletes. Tehát ehhez már is rendelj egy ilyet. Én nem tudom, ez honnan van, nekem valamihez rendeltem annó. Bedugjuk. Szóval bedugod. Szépen világít, van itt neki egy akasztókája, szépen itt meg tudod így vezetni. Kicsit nehézkesen, de működik. És megnyomod. És hallod, tudod milyen? Mint egy hajszárító. Olyan meleget fúj. Megint a hőmérő tök jó lenne, hogy ezt megmutassam nektek. De nagyon kellemesen fújja a meleget. Na, ez hogy funkcionírt? Mutatom. Ide teszed. Ide teszed. És mondjuk én úgy használtam, hogy ide így felakasztottam. Érted ide? Mit teszek rá? Hát most a törölközőt azért kiszárítod, annyira nem szoktuk gyorsan szárítani, mert ugye de ráteszed, amúgy ropogósra szárítja. Na most nekem inkább az onnan jött az ötlet, ugye, hogy a futóruhát hogyan lehetne szárítani, mondjuk ugye, hogy egy hétvége van, persze kiteszed és kint szárad, szóval amikor ilyen nem várt esemény van, akkor rá tudod tenni például a futópólódat, vagy hát ki mit. Azért az, hogy mondjuk kimosod a zuhanyzóban a pólódat, és utána ezzel szárítod, hát meg lehet vele szárítani, de azért az ugye elég nomád. Hát nagyon sok helyen van ma már benzinkutakon mosógép, tehát arra én azért ezt nem ajánlanám. Ötletnek nem rossz, most akár elmész utazni valahova, és mondjuk egyik nap elmész edzeni, főleg ezt most inkább a sportosabb embereknek javasolnám, elmész edzeni, és hogy vidd magaddal az izzadt ruhádat, akkor ezt egy tényleg bedugod. Nézd, én úgy tapasztaltam, egy olyan 30-40 perc alatt teljesen ropogósra száradt a
a pólóm, és utána tényleg könnyedén, hogy van ez? Van itt egy ilyen dolgom, igen, és lejön. Csak nem az én nagy yeti mancsomhoz van kitalálva, és utána tényleg kényelmesen ezt így lehajtod. El lehet tárazni. A hülyeségnek nincs határa, szokták volt mondani, de mégis van benne ötletesség. Hát, hogy én ezt fogom-e használni? Figyelj, ha nyáron nagyon beindulna a futás, akkor igen. Aksit nem igazán szívta, úgyhogy hát eldöntitek, kaptam mellé egy ilyen kis tasakot. Kérdeztétek tőlem az internetet, hogy milyen internet megoldást ajánlok nektek külföldre. Ugye korábban volt erről szó, ez a kamionos internet, 50 GB, nem emlékszem már 5090 forint, vagy valami ilyesmi, és ugye a Svájcon kívül a teljes unióban működik, veszel hozzá egy Huawei ilyen mini routert, zsebre tudod vágni, és akkor tudsz vele netezni, kollégákkal is megosztani. Én mai napig egyébként használom. Viszont a Vodafone bevezette azt hiszem, hogy mi is most a neve már nem Red Infinity, mert ugye van a Max csomag, meg van az egyel kisebbik. Nekem az egyel kisebbik van, azt hiszem 12 000 forintot fizetek érte. Ez azt mondja, tartalmaz 10 GB internetet, hát nem tudom mennyi telefonálás, mert szinte senkivel nem beszélek telefonon, még a feleségemmel sem, és korlátlan szociál médiát. YouTube, WhatsApp, Facebook, Viber és így tovább, ezeket ugye korlátlanul tudod használni, amíg van a 10 gigás internetedből, vagy adatodból, utána viszont már értelemszerűen a többit sem tudod használni. Én most már lassan egy éve vagyok vodás, hogy áthoztam a T-Mobiltól a telefonszámom, mert annól felhívtak, hogy lejár a szerződésem és újítsam meg, és képzeljétek, rosszabbat ajánlottak, mint ami előtte volt. Ne arra gudjatok, de hát azért ez bohóckodás. És kérdezték, hogy mire váltanék, mondtam, hogy Vodafone-ra, nem volt több kérdésük. Tehát most a Vodafone egy nagyon kedvező ajánlattal tudott előrukkolni, nekem működik, menet közben itt én nagyon sok YouTube-ot szoktam hallgatni, vagy zenét hallgatok róla. Átlag adathasználatom olyan 70 giga per hó, és ez a 12 000 forintot fogyasztok. Amire nagyon vigyázzatok, az a hajó, az tény, és valószínűleg már kétszer néztem be, hála jó Istennek, nem fogom megtanulni sose, hogy ez nem működőképes. Tehát ugye felszálltam, Svédországból jöttünk át hajóval Németbe, és hát álmos voltam, és úgy maradt a telefonom, és valahol hajnal 1-kor rácsatlakozott az internetre, tény és való, megvannak az üzenetek, hogy vigyázzon, adatforgalmat generál, mit tudom én. Jött hajnal 1-kor, hajnal 2-kor, hajnal 3-kor, reggel megnézem, hogy jön sorba az üzenet, hogy bizony 20 pár ezer forintos számlát csináltam, felhívtam a Vodafont, és azt mondták, hogy sorry, nem lehet letiltani, nem lehet vele mit csinálni, nem lehet vele semmi, nem lehet korlátozást, ők ennyit tudnak, hogy küldik az üzenetet, halleluja. Tehát erre az egyre vigyázzatok, kapcsoljátok ki, azon kívül elégedett vagyok a szolgáltatással, úgyhogy teljesen frankon működik, úgyhogy internetre fel, de nem torrentezni, mert felhívták a figyelmet, hogyha korlátlan netet is választasz, ha torrentezni fogsz, azt letiltják, tehát akkor letiltják a kártyádat, így nekem a szociál média hiába emésztett ennyit. Ugye a YouTube-ot is leszoktam tenni a lehető legrosszabb minőségben, nem nézzük menet közben a YouTube-ot, hallgatjuk, csak hallgatjuk, és akkor úgy tudjátok ezt használni, szóval ez az én internet tippem, hát aki tud jobbat, az meg használja azt. Ennyi fért a mai videóba, viszont hamarosan csinálok nektek a házról megint egy rövid otthoni részt, és 2 dolgot fogok benne nektek ajánlani. Az egyik egy mobil klíma, teszem hozzá, hogy szeretném ezt is adni, de ezt majd bemutatom nektek. A másik pedig egy szúnyogriasztós kütyű. Be akartam ide tenni, de azt mondták, hogy egyiknek sem itt a helye a kamionos kütyükben, úgyhogy beteszem nektek majd oda. Úgyhogy akit érdekel, hogy mi a véleményem a mobilklímáról, hisz itt van ugye a szezonja, és sok a szúnyog odahaza, de rengeteg a szúnyog, de brutálisan sok, eddig voltam velük, de viszont van rá megoldás, úgyhogy mi az én tippem erre? Ha van kedvetek, tartsatok velem legközelebb is.